Amennyiben a húsvéti időszakot emlegetjük, származási és felekezeti hovatartozástól függetlenül mindenki számára ismerős a böjt, még akkor is, ha nem szokta ezt tartani. A bukovinai székelyek szigorúan vették a 40 napos időszakot. A böjt az nagyon szigorú böjt volt. Még akkor templomba mentek, imádkoztak, akkor volt pénteken a keresztutájtatosság, akkor este is, akkor ezek voltak úgy. Más, még szombaton akkor meg készülöttek húsvétra, ugye sütés, főzés előre volt készítve, hogy a húst is tudjanak szenteltetni, mert volt egy kosár, félkész kosár, úgy mondták neki ott, és abba beleraktak. Főtt tojás, sonkát, kolbászt, egy fonott kalácsot, meg egy kis pálinkát is tettek, hogy a felnőttekről hazamennek a templomból, akkor meg tudják kínálni. Ezek voltak úgy szombaton. Volt a feltámadás szombaton, amikor vége volt a szertartásnak, akkor utána megszentelték ezt a kosárba. Mindenki kitakarta, és akkor úgy lett megszentelve. És ez volt a vacsora, amikor hazamentek a feltámadás után templomból. Hát bőtöltek sokáig. A 40 nap az szigorú bőt volt nagyon. Minden család vitte, mindenkinek volt ilyen félkész kosárnak mondták, és abba pakoltak bele mindent, igen. Fonott kosár volt, és csak egy karja volt, ami úgy átfonta, és akkor így ráakasztották a karjukra, és azt vitték. Avval szoktak menni, hogy Radinába is, úgy mondták, mikor mentek betegasszonyt látogatni, abba pakoltak bele, amit készítettek, vagy amikor volt a kontyoló, akkor is ebbe pakoltak bele, ez a félkész kosárnak mondták. Ez időtájt az otthonok díszítő eleme a mai napig a barka. A virágvasárnapon megszentelt barkát féltve őrizték. Ez egy védőszimbólum a bukovinai székelyek életében. Egy csokorba kötötték, és akkor haza lett víve, és nem is volt szabad mindjárt bevinni, mert akkor nem lesznek kis csirkék, hanem kint valahol eradták, és akkor ugye, megszentelve ott azt úgy vigyáztak rá, hogy ha jégeső vagy nagy idő jött, akkor szoktak tüzet rakni belőle. Elosztották ugye 3-4 ágat, és akkor azt úgy, akkor eltüzelték a barkát. Úgy tartották, ugye, hogy az állatokat is fejtették, meg az embert is, úgyhogy rá tudtak imádkozni, mert ráimádkoztak, rámondtak-e mondókákat, és akkor úgy rakták el. Az új élet születésének, a termékenységnek, az élettelemből az élőbe való átmenetnek a jelképe szerepet kapott régen is. Az volt a húsvétnak, hogy piros tojást festettek. Írás az is volt, de nem annyira, inkább pirosat festettek, vagy ilyen hagymart, megfőzték a héját, meg vagy abba, vagy a diónak azt a száraz héját leszették, és azt is, hogy megfőzték, az milyen sötétre akarták, olyanra sárga, zöld szín lett belőle, azt festették. Piros tojás az alatt volt, az valahogy úgy szokták mondani, hogy Jézus vérét ábrázolja az a piros tojás, az volt a legtöbb. Pirosat, zöldet, sárgát, minden. Egy csomagot veszek, és abban több szín van, és akkor azt meg általában 15-20 darabot festek, mert azért sokan vagyunk, és legyen, mindenki szereti azért, hogy van, amikor meg is eszik, meghámozzák, van, amikor csak kirakom, hogy akkor díszítse az asztalt, hogy húsvét van, ja, valami kell, hogy húsvét legyen. A húsvét napja az nagy ünnep volt, az olyan volt, hogy nem igen mehettünk be. A gyerek 7 éves volt, amikor hazatelepültünk Magyarországra, úgyhogy azért nem volt szabad nagyon csavarogni, mert akkor elmentünk valahol, akkor mindenhol kaptunk egy piros tojást, vagy valamit, és akkor nem tudtuk, hogy hova rakjuk, vagy nem volt szabad csavarogni. Otthon voltunk, de otthon volt festett tojás, meg nem emlékszek úgy, hogy más dolgokra, hogy Kakasdon olyan szokás volt, hogy a kapukat ellopták, és elrakták egyik helyről a másikra. Nálunk úgy volt, hogy volt a nagy kapu, és mögötte ugye a kapu sarkánál volt egy nagy eperfa. Kis kaput levették, és oda felrakták. Összekerestem mindent, ha én kellett keresem. Az én bűnöm volt, hogy ellopták a kaput a legények. És mentem körbe, nem találtam. Szomszéd asszony átlátott hozzánk, és ő szólt, hogy ott a fának kis kapu. De nem csak nálunk, minden lánynál úgy ellopdosták. De azért valahogy úgy voltunk vele, mi lányok összegyűltünk, jókat nevettünk rajta, mintha tetszett volna is, hogy
állogtam a kapunkat. Ezek voltak úgy hétfőn, amire úgy emlékszek. A bukovinai székelyeknél is nagypénteken már elkezdődött Krisztus feltámadásának napjára való készülődés. Tojásírás, illetve az ételek elkészítése már folyt. Ugye pénteken akkor tehát dolgozni nem dolgoztak, tehát olyan fajta munkára gondolok, mint a földbe nem dolgoztak, tehát az állatokat azért igyekeztek ellátni. Azt mondták, hogy Jézus a földbe van, és ilyenkor ugye bűn az, hogy a földekkel dolgozni. Úgyhogy ezt be is tartották, és tényleg, mint ahogy több helyen találkoztam, illetve idézték, hogy az ételekkel is, például kókist, ugye az patogatott kukoricát jelent, egy kókist tettek, volt, ahol annyira szigorúan betartották, hogy szinte semmit se ettek. Úgyhogy tényleg úgy ment, de azért vigyázni kellett, mert volt egy mondás is, hogy aztán utána úgy belaktak, mint Bece a húsból, mert ugye az úgy járt, hogy nagy bőjt betartott, a szegény is volt, aztán a végén, amikor ma lehetett tenni, úgy beevett, hogy nem tudtam a gyomrom megemészteni, és belépusztult, úgyhogy ez a mondás járta, de tényleg betartották nagyon keményen. És akkor ugye következett a nagy szombat, ami már ugye a feltámadáshoz kapcsolódik. Ez kapcsolódott még egy olyan szokáshoz is, ugye, hogy elmentek ki a földekre, megnézték az átfolyásokat, a forrásokat, tehát tulajdonképpen a határjárásnak nevezték, ahol végül is a határköveket is voltak, ebből viták is néha előfordult, ugye, hogy valaki mohónak tűnt, aztán arrébb rakta a határjelölőkövet, és így probléma volt, de azért igyekeztek mindent maguk megoldani, és nem volt ebből úgy komoly gond. Ez egy olyan időszak, amikor volt rá idejük is talán ez miatt, és hát egy kialakult szokássá vált, és ezt így megtették. És akkor hát ugye a feltámadás, ami egy kokonyaszenteléssel, tehát ételszenteléshez kapcsolódott, és hát akkor ezzel le is zárult a bőti időszak, hiszen hazamentek utána, ami a kosárba végül is kokonyaszentelésként vittek el, ugye megáldotta a pap, és akkor hazamentek, és tulajdonképpen aznap is abból ettek, illetve másnap is. De emlékszem, hogy gyerekek voltunk, mi is annyira vigyáztunk, hogy még a morzsákat is összeszedtük, tehát hogy nem potyoghatott le, és ha lepotyogott, akkor is meg kellett tenni, mert ez egy szentelt étel volt. A húsvétkor ugye mindenki otthon maradt, tehát akkor nem volt illő, mind karácsonykor is ugye hasonlóan. Akkor sem mentek látogatóba, illetve senkit nem mentek ugye a rokonokat. De ugyanakkor már másnap, tehát hétfőn, akkor meg kimondottan arról szólt, hogy elmentek, és akkor a komákat, megkeresték, meg tulajdonképpen mindenki igyekezett a hozzátartozóját meglátogatni. És hát a gyerekeknek meg ugye a tojás, tehát a locsolkodás ugye nem volt, illetve úgy említi a Sebestyén Ádám könyve, hogy az első világháború után kezdődött, amikor találkoztak, talán az első világháborúban ugye többfelé jártak az emberek, mind katonákként, és így talán onnan hoztak sok minden hasonló dolgot, és többek között ezt a szokást, és úgyhogy akkor elindult egyfajta locsolkodás, de hát akkor is csak kint, tehát az utcán, tehát bent nem locsoltak, vödörrel locsoltak rendszerint, ugye nem kölnivel, és szóval ez egy szokással vált végül is utána bukovinai székelyeknél is. Az ünnepre való készülődéshez tartozik a Szent Három napja is. A nagy nyitány, a nagy bőjt, a 40 nap, pénteki keresztúti ájtatosságok, vasárnapokra való mélyebb megérése Krisztus kínszenvedésének, halálának, a nagy bőjti időben erre emlékezünk. Utána követi a virágvasárnap, Jézus dicsőséges bevonulása Jeruzsálembe, akkor szenteljük a barkát, székelyek úgy mondják, hogy pimpót,
és majd körmenetet is tartunk virágvasárnapján, és a régi székelyek a Szent Mise után kivitték a barkát a temetőkbe, és elhelyezték a szeretteik sírjánál. Ami még nagyon fontos és keveseké, a Szent Háromnapnak a megélése. Nagyon sok hagyomány is kötődik hozzá. Nagy csütörtökön, amikor a papság bemegy a székesegyházba az olajszentelési misére, megújítjuk papi fogadalmainkat, és egy közös együttléttel, ebéddel ünnepeljük ezt a napot, hiszen ez a papságnak a születésnapja is. Az esti misére meg mindenki parkodik haza, az az utolsó vacsora szentmiséje. Nagyon bensőséges szertartása, lábmosás szertartása, amit elvégzünk 12 férfin, szimbolizálva, hogy Jézus is megmosta az apostolok lábát, majd elmennek a harangok Rómába, és egy estével kezdődik a virrasztás nagy csütörtökön, és nagy szombaton pedig, vagy nagy pénteken pedig Jézus halálára emlékezünk. 3 órakor szokás keresztutat végezni, majd a csonka mise veszi kezdetét, és nagy szombaton pedig Jézus feltámadását ünnepeljük körmenettel, és húsvét vasárnap pedig a kereszténység nagy ünnepe, Jézus feltámadását ünnepeljük.